Üdvözlöm! Kérem, tekintse meg összefoglalónkat a Forever Living Products kiváló termékeiről. A Forever Living Products cég magas minőségű készítményeit a világ több mint 150 országában ismerhetik az emberek. Magyarországon 1997 óta juthatunk hozzá a termékekhez. Rohanó életmódunk, az élelmiszerek modern feldolgozása, a nem megfelelő konyhatechnika alkalmazása, a gyors étkezések, a nem megfelelő minőségű és mennyiségű élelmiszerek miatt ma már csak kellő odafigyeléssel tudjuk megoldani a fontos tápanyagok szükségleteinknek megfelelő bevitelét. Amennyiben ezeket a fontos tápanyagokat étkezéseink során az élelmiszerekből nem sikerül bejuttatni, hasznos segítség lehet a megfelelő tápanyagtartalmú és jó minőségű étrendkiegészítők fogyasztása. Egy jó minőségű étrendkiegészítő több kívánalomnak is meg kell, hogy feleljen. Rendelkeznie kell a forgalmazáshoz szükséges jogszabályi feltételekkel. Az étrendkiegészítőkre vonatkozó bejelentési kötelezettséget, a magyar nyelvű élelmiszerjelölési szabályokat is teljesítenie kell. A Forever cég több évtizedes tapasztalatával azon igyekszik, hogy az általa forgalmazott étrendkiegészítők összetétele legyen minél természetesebb, a szervezet számára könnyen hasznosítható, és ehhez a legtisztább, legjobb alapanyagokat, hatóanyagokat biztosítja. A Forever cég élelmiszer és étrendkiegészítő termékei a legkorszerűbb gyártástechnológiával, magas szintű minőségbiztosítással készülnek, melyek garantálják a termékek élelmiszerbiztonsági megfelelőségét. A cég szakmai szakértői gárdája évekig foglalkozik egy-egy termék kidolgozásával, kifejlesztésével, hogy a forgalmazó országok mindegyikében megfeleljen a tudatosan táplálkozó emberek igényeinek, szakmai irányelveknek, jogszabályi előírásoknak egyaránt. Ezek a termékek több mint 150 ország élelmiszeripari jogszabályi előírásainak felelnek meg, élelmiszerként forgalmazhatók, és mint élelmiszerek nem tulajdonítható nekik gyógyító hatás. Termékeink felhasználásáról a ráírt információ tájékoztat. Termékeink első és egyben legfontosabb összetevője a stabilizált aloe vera, amely csak a belső zselét tartalmazza. Az aloe vera levél több mint 200 aktív összetevőt tartalmaz, 20 ásványi anyagot, 18 aminósavat és 12 vitamint. Gélünk a szabadalmaztatott aloe vera stabilizációs eljárásunk eredménye. Naponta fogyasztva az egyik legjobb táplálék, amelyhez hozzájuthat. Forever Aloe Berry Nektár. Az aloe vera gél összes jó tulajdonsága egyesül az igazi alma és áfonyalé édes ízével. Forever Aloe Beets and Peaches. Az aloe vera tiszta, tápláló darabkáit tartalmazza, napérlelte őszi barack ízben. Forever Freedom. Glükozamin szulfátot, kondroitin szulfátot tartalmaz, ehhez adtunk még MSM-et és összekapcsoltuk stabilizált aloe vera gélünk gazdag összetevőivel. Forever Sirona Mineral Water. A folyadékpótlás folyamatos biztosítása minden helyzetben létfontosságú. Fogyassza a Forever Sirona természetes ásványvizet. A Forever Pomestin Power válogatott gyümölcsök keveréke, mint a gránátalma, körte, mangosztán, málna, szeder, áfonya és szőlőmag. Tapasztalja meg a napérlelte gyümölcsök erejét. Aloe Blossom Herbal Tea. Koffeinmentes teaital fűszernövényekkel kombinálva, mint például a fahéj, gyömbér, szegfűszeg. Fab Forever Active Boost. Energiaitalaink aloéból és egyéb növények, vitaminok szabadalmaztatott keverékéből állnak. Forever To Go italaink. Az aloe vera gél és antioxidánsok keverékét adagonkénti kiszerelésekben fóliázva biztosítja minden napra. Forever Active Probiotic. Élőflórát tartalmazó minősített termékünk. Alkalmazása a bélflóra károsodása, például gyomor- vagy bélrendszeri fertőzések, antibiotikum kezelés esetén javasolt. Forever Immublend. Cinket, C és D3 vitamint tartalmaz, a készítmény komplex formában tartalmazza a szükséges hatóanyagokat. Absorbent C. Természetes C-vitamint tartalmazó készítmény, melyet zapkorpával kombináltunk a tökéletes felszívódás érdekében. A Forever Daily AOS komplexsel kombinálva 55 különböző tápanyagot tartalmaz, melyek biztosítják a napi szükségletünkhöz elengedhetetlen vitaminokat és ásványi anyagokat. Kids Nature 18. Napon érlelt zöldségeket és gyümölcsöket gazdagon tartalmazó multivitamin rágótabletták. Forever B12+. A termék B12-t és folsavat tartalmaz. Fields of Greens. Zöld árpa, lucerna és tarack búza tartalmú étrendkiegészítő készítmény. Forever Arctic Sea.
Az új és továbbfejlesztett Forever Arctic Sea-ben kiváló egyensúlyban találhatók az omega-3 zsírsavak, az EPA és a DHA. A Forever Ginkgo Plus gyógyhatású készítmény, elsősorban emlékezetgyengülés és szellemi képesség hanyatlásának javítására ajánlott. A Forever Garlic Thyme fokhagyma kakukkfűvel kombinálva, kényelmesen fogyasztható, szagmentes készítmény. A Forever Cardio Health számos vitamin mellett Q10 koenzimet és többféle értékes növényi kivonatot tartalmaz. Az RG Plus L-arginint és vitaminokat tartalmazó, különleges táplálkozási igényt kielégítő élelmiszer. A Forever Vision komplex összetételű készítmény, cinket, bétakarotint, valamint fekete áfonyát, luteint és zeaxantint tartalmaz. A Forever Lithium Plus antioxidáns tartalmú flavonoid kivonatot tartalmazó készítmény. Az A-beta-ker bétakarotint, E-vitamint, szelént tartalmazó készítmény. A NatureMin természetes tengeri üledékből kivont anyagokat biztosít kiegyensúlyozott arányban. A továbbfejlesztett Forever Calcium D-vitaminnal hatékonyabb összetétellel rendelkezik a maximális felszívódás érdekében. A Forever Active HA hialuronsav, gyömbérolaj és kurkuma egyedülálló ötvözete. Vitalize Man, Vitalize Woman, a férfiak és nők részére speciálisan kialakított, vitaminokból, ásványi anyagokból és biológiailag aktív hatóanyagokból álló készítmények. A gincsia, ginzeng és arancsia tartalmú étrendkiegészítő. A természetes összetevőkkel rendelkező méhkaptár termékeink ideálisan kombinálhatók az aloe verával és a többi étrendkiegészítőnkkel. Ultralight poraink fehérje alapú tápszerek diétás kezelések kiegészítésére. Forever Pro X fehérjében gazdag szeletek, csokoládé és fahéj ízben. A Forever Fiber megoldást nyújthat a helyes diétához szükséges rostmennyiség pótlásához. Forever Garcinia Plus, Lean és Term készítményeink mozgással és egészséges étrenddel kombinálva hozzájárulhatnak a testtömeg csökkentő étrend eredményességéhez, a normál testtömeg fenntartásához. A Forever Fit program 3 csomagja segíthet, hogy fittebb legyen és saját bőrén tapasztalhassa a jobb közérzetet és szebb kinézetet. A Forever C9 abban segít, hogy könnyedebbnek és energikusabbnak érezhessük magunkat. A Fit 1 és Fit 2 megváltoztatja az ön táplálkozással kapcsolatos elképzeléseit, és megtanítja, hogyan maradjon tartósan fit és energikus. Vital 5. A Vital 5 csomag tartalmazza azt az 5 alapvető fontosságú Forever terméket, amelyek hozzájárulhatnak a megfelelő tápanyagellátáshoz. Bőrápolási és személyi higiéniás készítményeink között megtalálhatók a mindennapi testápoláshoz nélkülözhetetlen fürdőszobai termékek, az extra igényeket is kielégítő wellness, aromaterápiás, szépségápolási és dekorkozmetikai készítmények is, amelyekben az aloe vera mellett a kozmetikai ipar legelismertebb növényeit, hatóanyagait válogattuk össze. Termékeink rendelkeznek a németországi Dermatest minősítésével, amely igazolja ezen termékek tisztaságát és magas minőségét. A Forever gondoskodott arról is, hogy valamennyi kedvencét egy csomagban beszerezhesse. Éljen a csomagok adta lehetőségekkel és kedvezményekkel. Köszönjük a figyelmet!